Életre kelt. Életre kelt, ez egy élő. Ja. Hello! Sziasztok, hello! Úristen, de rég volt. Szerintem 3 hete volt utoljára az utolsó utáni stream. És ez most az. Ez most újra egy élő adás. Itt. Élőben most. Hihetetlen, de elérkezett ez a nap. Újra van időm egy kicsit streamelni. Nem gyakran volt ilyen mostanában, és nem is nagyon lesz valószínűleg. De ez most az. Most határozottan az. Közben egyébként nyilván fel is rögzítem is a dolgokat, mert kontrollt fogunk ma játszani. Azért fogunk kontrollt játszani ma, mert az LMV 1-et és 2-t játszottuk, és hát közben volt még egy-két játék, ami így azért fűződik valamilyen szinten az LMV-k történetéhez. Például ez ott csatlakozik az LMV 2 történetébe, hogy LMV 2-be megjelenik a nyomozó csaj, akinek már nem emlékszem a nevére, de mindjárt eszembe jut, akinek a Thor meg az Odin a nagyfaterék, akinek az Odin a nagyapja, ugye? De most de nem jut eszembe a neve. Szóval, az a csaj, az ahhoz az egységhez tartozik, akik felelősek az ilyen paranormális aktivitásokért a környéken, és ez a játék ez arról az egységről fog szólni. Valahogy így csatlakozik bele a sztoriba, ennyit tudok. Úgyhogy nyilván azért játsszuk ezt, mert szeretnék erről is egy sztori összefoglaló videót csinálni. Szia! Hello, hello! Üdv itt! Nem gondoltam volna, hogy már is itt lesz valaki, de örülök, hogy megérkeztél. Szia! Régen volt élő, de legalább van. Olyan, mint a magyar narancs, ami citrom, ugye? Kicsit savanyú, kicsit citromsárga, de legalább a miénk. Na, új játékot fogunk kezdeni nyilván. Mehet a subtitle. Magyar. Álmodozok csak. Magyar feliratról. És akkor dörren is a játék. Jaj. Ez az legalább a miénk, igen. Na, bocsi, menj tovább. This is gonna be weirder than usual. Can't be helped. Jesse. You called me. So here I am. I know I shut you out sometimes. Szia, Bende! 30 hónapja. Ej, karamba. It's just that I get my hopes Köszönöm up. szépen. Köszönöm szépen a bizalmat és a támogatást. Nélkületek nem lenne semmi. Amit felépítettünk, az mind a támogatásotokból van. It's like Meg miket szoktak még ilyenkor mondani? in a room and there's a poster on the wall. We stare at it and we think that's the whole world. Federal Bureau of Control, FBC. The room and the poster. Twitch-es stream The sub picture only. something nice. A landscape, Jó hülye famous akkor. person. Like in that movie. Csak nálam nincs most kép. What is it called? Egyre jobb. The prison movie. De elvileg kéne lennie képen, The srác. room's a cell, and the picture, it's different for each of us. It can be beautiful or terrible, but we're all transfixed. But it's all a lie. Something to distract us from the truth. They're lying to us. We're lying to ourselves. The room's not the world. The world is much bigger and much stranger. YouTube-on jó. There's a hole hidden behind that poster that Twitch-et leads mindjárt to the nézem, hogy mi real van. world. We all feel safe in that room. But sometimes
Sometimes something crawls out from behind the poster. And the ones that see it happen freak out. Szia, Jesse! And try to forget what they saw. Yeah, man. I'm here. Twitch-et mindjárt nézem, hogy mi a probléma. YouTube-on lehet nézni. Why Ez did fix. you bring me here? Itt a tabletom. Tablet. Hello? Táblagép. Anyone here? Hozzá akar férni a helyi hálózatomhoz a Twitch. Hát még mit nem? Azt mondja élő. Azt mondja stream manager. Jó van, skippelem a tutoriált. Hát legnagyobb streamer vagyok a környéken. Az ország streamer. Minek nekem tutoriál? De amúgy itt tényleg valami gebasz van. Na várjál. Twitchen szét vannak csúszva a dolgok. A Twitch-es streamet újraindítom akkor, egy pillanat. Igen, ott csak fekete kép van. Rap! Rap! Na. Mindjárt lássuk, hogy mi van. Remélem nem küld még egy értesítést a Discord. Emiatt. Teljesen nem, de azt se tudja, hol van a Twitch. Amúgy a Twitch is kapja be. Nem hiszem el. Papa Bezos, csinálj már valamit, hát ez így... Ez így szörnyűséges. Ki se írja, hogy streamerek. Streamelek. Pedig el van indítva. Unauthorized, aha. Oké. Okay. Az a kép 2 hónapig megsértette a technikát, de miért csak a Twitch-et sértette meg? Azt nem értem én. Na már van valami? Igen? Ez jó, mert nálam még mindig nincs semmi. Off. Twitch stream az halt. Na jó. Mindjárt itt közben megjavítom, de közben menjünk, mert itt becsippant, de ez az enyém. Ezt veszem, viszem. Prohibited items reminder. Ha nem szabad bemenni, nem szabad fegyverekkel bemenni, laptopokkal, pagerekkel. Kinek ártanak a pagerek? Smart gaming devices. De mi? Ja, hát jó, nyilván. Az FBC-ben nem viszel be ilyen fasságokat, amivel itt lebuktatod az államot. Hülye. Jó, ja. De nincs is portás? Hol a portás? Kicsit nagy az érzékenység. Jó. Most lesz jó. Twitch ezt kapta? Megesik. Nem tudom, hogy egyébként pontosan mi a baja. Nézzük meg még egyszer. Semmi. Na jó, még egy utolsó próbát, egy utolsó röccentést küldünk a Twitchnek, ha nem hajlandó megadni magát, és működni, akkor feladjuk a fenébe. Ez a taktikám egyelőre. Úgy itt mi ez, hogy magától nyílnak az ajtók? Ezt valaki... Ráadásul ez a női mosdó egyáltalán? Nincs ki... Ja, hogy koedukált mosdó van. Ja, hát mondjuk az FBC-nél mi más lenne, bocsánat. Bureau of Control. All these years I've been looking for them and they were hiding in plain sight. Aha, most lebuknak viszont.
Most aztán itt senki nem állíthat meg az elől, hogy attól, hogy lebuktassam az FBC-t. De amúgy, hogy kerültem ide, és miért nincs itt senki? Hát igen, muszáj voltunk. Szarni a Twitch-et úgyis csak szabolni járokat. Azt lehet anélkül is, hogy menne az élő, úgyhogy... De egyébként ennek ellenére az alertek működnek. Jó, sötét van itt amúgy. Áramszámlát nem fizettük be, FBC. Reports reminder. Ha le kell adni a riportokat, különben taka van. Hoppá, itt ki vannak húzva dolgok. Shoot to kill. Valaki szarul járt. Most lebuktatjuk az egész korrupt, mocskos rendszert. De ez nem a janitor? Hello? Ez a janitor, bazeg. Hogy megmondtam, hogy a janitor az? Excuse me? Hogy is hívták? There you are. Áti, igen. About the job. Szevasz, öreg. Janitor's assistant. You need to go to the interview. Go that way to the elevator. Thanks. Elevator that way. Got it. Very good. I'm Ahti. Very good. Janitor, by the way. You'll work for me. You can say I sent you. If they don't hire you, then you're no helvet. There be work for the axe. Take them behind the sauna, jumalauta. I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird. Ahti the Semmi janitor fura is a nincs friendly ebben. face in my book. Jó, így kevésbé volt fura, mint hogyha most találkoztam volna vele először. De várjál már. Innen jöttem, nem? Oké, azt mondta, használjuk a liftet. Én hiszek neki. Ahti. The cell. Mindig jót And akar. the poster. I was 11 years old the first time I saw behind the poster. They told me I imagined it. I've been trying to pull it down ever since. Will you help? A Twitch-en csak fekete kép van. Fogalmam sincs, hogy miért. Merül a fejhallgató. Miért van itt ennyiféle fajta kábel? És hova dugja? Nyugi. Na, közben amúgy válaszolok. Hogy probléma, nincs itt fent töltőfejem. Szóval azért ez a menü, mert ebből szeretnék összefoglaló videót csinálni. Mielőtt még a maffiából csinálnám. És ahhoz végig kell játszani. Nem találok sehol töltőfejet, úgyhogy mindjárt jövök. Did I lose you there for a moment? You know what's on my mind. My baby brother, Dylan. 17 years since the men of this bureau took him. Na, tovább. Dylent keressük. Mert Dylan
Dylent elvitte az FBC. ...17 évvel ezelőtt. Nyau. Na de miért nincs itt senki? Értem, hogy Dylan nincs itt, ez egyértelmű. Mert akkor vége lenne a játéknak, de hol van mindenki más? Proceed deeper into the bureau. Már is, mester. Do not disturb. Trench. Van? Director's office. Shit. Shit. Olvassak el minden kis cetlit? Oké. Eddig így nagyjából elolvastuk a dolgokat. Oh! Én nem láttam semmit, itt sem voltam. Mi pisztoly ez? Öcsém, azért ez... valami cyberpunk. Piramisból küldik a jelet. And there goes the poster. Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, Ja, bocsánat. intrusions upon the perceived reality. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one. Ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you're it. Mi zajlik? Look at this place. Where am I? Aha. Aha. Parkour! Helye! Gondolkodás nélkül. Aha, hogy a DLC-kben ő a főszereplő? Oké. Okay. Now I have a gun. Szá! Aha. Hogy reload? Aha. Oké, kijöttem a gyakorlatból, mondjuk úgy. Hallod, szar a hitbox, hát. Yeah, man. Service weapon. Hívhatjuk így. Aha. Baj. Amúgy adom. Ez nagyon jó. De mi, nekik már fegyverük van? Eddig bejön? Végig mentünk rajtuk. Ilyen kung fu csapásokkal fejeztük be a fekete embereket. És ő Trench. Ő adta ki azt a izét, hogy senki ne menjen be hozzá. Did you hear that? It's the dead man. Right after hogy the ő lőtte le pyramid spoke to me, magát? and it was just noise, and I understood Na every várjál. word. And this gun's alive.
You know what? I'm happy. Happy to be here. Things have quieted Mégis ez a down jó outside. hozzáállás. Is it safe to go? Hogy ne lenne szép ezzel a fegyverrel bárhova? Még a Lahán is este 10-kor, ha úgy van. You can't let this happen. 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 You can't let this Vannak bajok. You stopped it. You... Oh, thank you. Ez meg olyan, mintha élő szereplés lenne, nem? Vagy ez in-game? Ja nem in-game, bocsánat. Get the fuck away! Ó, szétlövik a szétlövinni valót. Hello. Mit kapott? Ez továbbra se nyílik. Undefined reading. Most jó fele megyek? Secure line of communication. Guidance. Ajaj. Fejest kapnak, megborulnak, baszki. Line, says the dead man. Hogy váltottam izét? Ja, erre tudok oldalt váltani. Folyamatosan reloadolni akarok egyébként, ez majd elmúlik, vagy nem tudom. Googolni nem tudok? Hoki! Huhu! Öcsi! Ezt nem tudom felkapni? A zene kicsit bugozódik valamiért. Te jól vagy? Szerintem nincs jól. Úgy. HP-t kérem. Ez micsoda? Health Recovery. Personal Mod. Open Loadout. Personal Mods. Health Recovery. Nem is szólt erről a játék, hogy itt ilyenek vannak. Hello. Research Records. Internal Security Personnel. The Hiss. Aha, hogy ez valami parazita, amit beleültettek emberekbe. Micsoda? Nem értettem jól. Miért ilyen ismerős nekem ez a dude? Ez az Ellen Wake-ben benne volt ez a dude? Ő a Trench, ő a CEO. A direktor. Service weapon. When bound, the object allows... Jó, ezt ki nem tudom mondani ezt a szót. Hogy ez ilyen... Miért vannak kihúzva dolgok? Multimédia. Objects of power can cause or kicsoda? be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. A side note, remember to cover their connection to the astral plane as well. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one.
ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you're it. Lose and you're, well, fired. Thank you. De várjál már, nem kéne aggódnunk amiatt, hogy ő csak így kesztyűbe fogdozza azt az egy darab kis kockát is, én meg az egész fegyvert puszta kézzel markolom? Hát az nem gond. Csak kérdezem így a jövőre nézve. Sets missions, collectibles, missions. Ha? Clearance level, ez micsoda? Mi ez a materials? Ez milyen anyag ez? Ha? Vannak mindenféle modifikációk a fegyverhez. Reminder, if you experience an unanticipated building shift, follow these simple steps. Hoppá! 1. Search the room for any altered items or objects of power. 2. Carry the altered item or object of power to the nearest safe room. De ez ilyeneket safe roomokba tárolják, én meg puszta kézzel fogom. If there are no altered items or objects of power in the vicinity, then reach your supervisor via the nearest intercom and await further instructions. Thank you for your attention. Én köszönöm a tájékoztatást. Szóval amit most fogdolászok, az egy nagyon veszélyes dolog. Mondjuk abból ítélve, hogy mozog és embereket tudok vele ölni, ez valószínűleg lejöhetett volna korábban is. Ja, hogy csak ezekre, azt hittem, itt kódot kell beírni. Úgy néz ki, mint a kódot kéne beírni, erre rákúrtam egy ökörrel és kinyílt. Hello. Mindenki ilyen, nem tudom, tranzállapotban van? Ilyen teljesen szét vannak csúszva? Ez mi volt? Personal mode, energy recovery. Mi az energy recovery? Ja, a pisztolyba? Az lehet, hogy jobb lenne, mint a HP. Nem? Energy recovery speed plusz 20%. És ez micsoda? Health recovery. Per element pickup. Jó, izéljünk. Azt lőszer többet. Supply storage. Várjuk, hogy nem merre kellett jönni? Szerintem... Akkor nem. Szerintem ez lesz a Central Executive. Ti mit gondoltok? Én úgy gondolom, hogy talán ez... Unscheduled visitors entering the lobby. Perform the Gunner Theology Assessment. GPA. Marshall. Tehát ők mindenféle ilyen paranormális aktivitásra kimennek, és megnézik, hogy mi van. És erről jelentést írnak, és ez most egy olyan jelentés, hogy igazából semmi veszélyes nem találtak. És hogy kezdik unni ezt, hogy ilyen random baromságokra mennek ki. Reminder, if you experience an unanticipated building shift, follow Mi az, these hogy simple building steps. shift? 1. Search the room for any altered items or objects of power. Ezt már meghallgattuk, nem? Carry the Igen. Is the hiss your enemy? Alright, it's our enemy. Csaj közben kivel beszélget? That babble's contagious.
Aha. Tehát, hogy vannak ezek a urbán legendák, amik nálunk nem tudom, hogy hívják ezt, ezek a mendemondák, és hogy mindegyiknek van valami alapja, ami igaz, csak tovább gondolják az emberek. Erről szólt kb. Ez a szobjekt, ez a dokumentum. Emlékszel, az LMV2-ben a tó mellett volt egy kis megfigyelő állomásuk, és ott figyelték a tavat, hogy előjönne valami csúnya. Igen, emlékszem. Hát elő is jött, baszki. Itt legalább tudják, mi ez a zene. Jó kis klasszik. Valami van. Háromszög. Ó, bazzeg. Okos. Az micsoda ott? Gyere ki. Nem mered kidugni az arcodat. De még be vagy amúgy? Kicsit néha félre-vissza a fegyver amúgy. De! Bazeg. Oké. Accuracy boost. Na, az kéne neki. Enemy spreading, azt mondta? Ott cleanselem. Cső. De honnan tudja, hogy ezeket hogy kell? Ez most honnan jött? Neked ez jutott volna eszedbe először, hogy 4 kézlábra ereszkedsz és imádkozol, nem tudom kihez? Holy shit! You did it! We did it! Kihez beszélt Jesse? Lemaradtam valamiről, mert olvasgattam. Ó. Fast travel meg outfits. Civilian. Nincsen outfitem? Hát izém van. Golden Edition-öm. Kérek mindent. Most. Hát most kaptam rá modokat, nem? Azt mondja, headshot boost. Az jöhet. De ez mit boostol? Azt el se olvastam. Headshot damage. Jó, hát ez akkor eléggé egyértelmű volt. Hello! Én vagyok az, Jesse. The feeling's mutual. Yeah, I'm Pope, Emily Pope, Dr. Darling's assistant. My turn. Should I lie? Jesse Faden. I'm just visiting. I should have lied. Sokáig nem gondolkozott rajta, hogy hazudjon-e vagy nem. Micsoda? Várj, micsoda? Mi? Hogy mi? New director? De az előző az most halt meg. Director Faden. Call me Jesse. De továbbra se jó a Twitch, ezt majd legközelebbre megoldom, jó? Tehát, hogy akkor egy három hónap múlva találkozunk Twitchen is. This hiss? That works? Somehow the hiss managed to infiltrate the building without Pápa személyesen. Just like that, my name for it is official. The hiss. Like the sound of poison gas leaking in. Én nekem a hiszről a cica fújás jut eszembe. Everywhere and to everyone not protected by an HRA. And extraordinarily, you. You are the director, and that makes you special by definition. Trench is no longer the director, obviously. Mert fejbe lőtte magát egy 5 perccel ezelőtt. Talking too much. This whole situation is just a lot. Neked sok. Én 5 perccel ezelőtt lettem én a direktor. Shot. I found his body. And the gun. Lehet, hogy Trent saját magát lőtte. Pitty-puty, mert nem bírta, hogy nem ő a direktor. And this can sound crazy, but he keeps appearing to me, saying things. It's hard to make out, but he told me to cleanse the control point. Ez még halála után is control freak az öreg. Még most is dirigál. The room shifted around.
did that? And you entered the building when it was already in the lockdown before you became the new director? How? I'm not ready to tell her about you yet. A janitor let me in. I love it. This is fucking unbelievable. Achti. I can't even... Look, Jesse, I have a million questions, and you probably have a million more. Mhm. Like, do you know my brother Dylan? Not yet. But there's something I need to ask you to do first. If you can cleanse Ez the tök jó, hogy így halljuk a gondolatait, ez is then you tetszik. can maybe cure those infected or possessed by the hiss. Because if that's possible, our options are very different. Ugye akkor van ez a hisz, amitől átmennek alfába az emberek, de mi valamilyen oknál fogva nem. Kérdés, hogy ez miért van. Viszont gondolom erre a kérdésre egy darabig még nem kapunk választ. Yes. I can try. A másik kérdés az pedig az, hogy I'm speaking for you, of course. melyik évben kapott ez a játék We can Game of try the it Year-t? together. Ez a vagy nem kapott Game of the Year-t a Control? De kapott, nem? Okay. You with me? We did it before. Push the hiss out. Jó, nem probléma, hát kipussolok én mindent. Control points. Nem erről beszéltél, nem? Ja, nem. A különböző eszközöket kell elhelyezni a jó helyre egy adott épületen belül, hogy ne legyenek ezek a shiftek, mint ami most volt a szobában, hogy átmegy az asztrális síkra az egész szoba. Jó, hát nyilván valamiért kihúzkodták innen a fontos információkat, amik segítenének is. És akkor stabilizálni akarták ezzel a módszerrel ezt az öreg házat, ami nem tudom, hogy pontosan mi, vagy az, amiben vagyunk, vagy valahol itt a környéken van. Cleanse the X corrupted agent. Ja, őt, aha. Én megcleanselem. Hello! Engedd el, Magaku! Megkapod a mountain bike-ot! Ha? Hát tisztának tiszta. Más kérdés, hogy úgy tűnt el, mint a kámfor. Jó, most újságoljuk el a pápának, hogy mi történt. Just... I can't cleanse them. I saw. De mi? Megtisztul. It was worth a shot. 2019, nekem is ez rémlik. 2019, az lehetséges. I'm gonna tell her why I'm here. I'll risk it. Listen, the Bureau was involved in an incident in my hometown, Ordinary, 17 years ago. The Bureau came in and covered the whole thing up. I've been looking for this place for a long time. That's enough. Maybe that's too much already. I can't tell her about Dylan and the rest yet. I've seen mentions of an Altered World event case dealing with Ordinary. You were at Ground Zero as a child? It was one of the big ones, and before my time. And very classified. Mi ez a cucc, ami rajta van? Nagyon pápán ez a... My boss, Casper Darling, would know, but he's missing. I think he knew this was coming, or suspected. He came up with the HRAs, the Hadron Resonance Amplifiers. I think they're what saved us. Or a few of us. And Director Trench would know. Trench, the ghost, or whatever he is, he mentioned something called the hotline. Said I should find it.
It's another object of power, like the gun, an old Bakelite telephone, a direct line of communication between the director and the board. Na várj. Maybe he can talk to you more clearly through that. I mean, Trench has years and years of experience. He might know how to destroy the hiss. Egy vezetékes telefon? Where is the hotline? It's kept in the communications department through the mailroom. It's part of this sector, so we can access it even with the lockdown in place. We'll get the door open for you. Okay, that's my next stop. That's Tomasi's department. He's head of communications. I don't think he had an HRA. He kind of made a point about not wearing one earlier. Keep an eye out. Egy vezetékes They telefon. call me the director. Aha, susmus elleni pajzs. That's not me. Magyarul I'm not a susmusnak hívják a director hisz? type. Not a leader. Vagy csak te nevezted el? Why am I here? Jó név. Jó, think jó, you tetszik. already know. Nem azért mondom, csak kérdezem. Yes, I came for my brother, but there are other reasons too. I said I was looking for answers, but I might never understand them. I'm not looking for proof. This is already it. More than enough. No matter what they told me all those years, I know it's real now. I didn't imagine this. I want to be a part of this world. What scares me shitless is that I finally found it. Nem Only to egészen see úgy the néz ki ez a hiss telefon, mint destroy gondoltam, it hogy all. fog. Fekete telefonra számítottam. Itt hiába csörög. Egyrészt úgy tűnik, hogy hangszigetelt az egész szoba, másrészt a fene se tudja, az éterbe lebeg. Tehát, hogy nem tudom, ki van a másik oldalon, de nagyon kitartónak tűnik. I know this is all new to you, so don't hesitate to ask me anything you want to know. There are no stupid questions. Oké, kezdjük The azzal. door to the comms department is just outside the boardroom back in the lobby. They should have gotten it open by now. Jó. Follow the signs to the mailroom. You can get to the hotline containment chamber through there. Good luck, Jesse. See you back here once you have the hotline. Thanks, Emily. Köszi, Emily. Mit tudok kérdezni tőled? The hotline should be in the communications department. Ha? Én ezt értem. Origin of the hiss, the oldest house, ez mi? You mentioned the oldest house. What is it? This building, the bureau headquarters, the oldest house, is Igen, akkor jól értettem, hogy ez az a hely, ahol vagyunk. És néha átmegy az asztrálsíkra egy-egy szoba. Been to New York a few times. És ehhez kellenek ezek a stabilizáló eszközök. It's an attribute of the building. This is a place of power. The oldest house doesn't like attention, so unless you're purposely trying to find it, you don't, which is perfect for us. The work we do here is essential, Csak but akkor találod meg, hogyha direktbe ezt keresed, különben nem. Tehát nem tudsz csak úgy betévedni. And we need strong walls to make sure nothing gets out. So without you, I never would have found the front door. Okay. Nem hivatalos magyarítás, susmus. Na, mi az eredete a susmusnak? Nézzük. Where did the hiss come from? I'm not sure. You said the hiss was here when you entered. Did you see anything like that outside before you came in? No. No, just inside. The source is internal then. See, the oldest house is a sprawling complex with openings to other places as well. I don't even know where to start looking. But in the context, it's good news. The lockdown holds. The hiss escaping the building would be the end. Pretty shitty world out there if you ask me, but I wouldn't want the hiss to destroy it. With you on that, Emily. Hát ha kijut az épületből a susmus, akkor kampeca. Director Trench. This Trench guy. I keep hearing him in my head. Is he a ghost? Valószínűleg a pisztolyhoz van köze, nem? I doubt we're talking about a ghost in the traditional sense. Mármint, hogy An amiatt echo, halljuk. maybe. See, if he was killed by the service weapon, your gun, maybe it's his Pontosan final ezt thoughts mondom. recorded by the bullet in his brain, like a deep space probe sending back data. But that's just a hypothesis on my part. I need the gun to research it. But you better hold on to that given the circumstances. I think I will. Yeah.
Ez az oldest house, ez a szükségszobája szteroidokon. De a szükségszobája az olyanná alakul, amilyenné te szeretnéd. Ez meg olyanná alakul, amilyen ő szeretné. Úgyhogy ha végül is ezt tetted a szteroidok alatt, akkor valójában igazad van. Objects of Can you tell power. me what an object of power is exactly? This is all, well, new to me. Don't worry, I love going over the basics. So objects of power are mundane objects that house paranatural energies and have developed a link to the astral plane and can thus be controlled. Mondtam én, hogy az asztrális síkra megy át. Hát, nem viccbe mondtam, vágok mindent konkrétan. Cannot be bound in the peri-utilitarian sense. Got it? Did she memorize this? Nem tudnád ezt még egyszer elmondani. Thanks. Amúgy el tudnád, de nem kérik meg. Hadron Resonance Amplifiers. Ez... Azt sem tudom, mit kérdezek. Well, it seems that way. I mean, I hadn't even heard of an HRA until a few weeks ago when Dr. Darling started handing them Ja, out. hogy ez az a cucc, ami I began rajta van. analyzing mine as soon as I got it. I mean, each one seems to emit a powerful short-range frequency way beyond anything I've ever seen. Doesn't the timing seem suspicious? I thought that too. Dr. Darling usually likes to unveil his latest breakthrough in big presentations. With Valaki amúgy van bármi ötlete, hogy mit ír végig a csaj? Mit jegyzetel? Miért van nála? Miért nem teszi le? Mit írsz arra a szarra? Hadd nézzem már meg, azt nem lehet megkérdezni. Mit írogatsz? Thanks, Emily. Rólam jegyzetelsz, mi? Karikatúrát rajzol rólam, fixen. Mi van rajt? Mi van a papírodon? Mondtam én, nézd meg, amőbázik azok egyedül magával. Na jó van, nem sokára jövök. Addig nem menjem sehova. Minden oké? Srácok, hello. Enter the communications depth to find the hotline. És ez hol van? Az a hely. Ott, oké. Ideje elővágni a pisztolyt, nem? There it is again. Our welcome message. Oké. Kicsit para az welcome message. Leave your insides by the door. Inkább nem. Ha választhatok, köszönöm. Fucker! Amúgy... Állj. Render resolution, miért van ez levéve, brother? DLSS V-Sync. Miért van minden médiumon amúgy? Ray Tracing High. Írjens be a Ray Tracing. 2019-es a játék, ne viccelj már! Basz föl magasra! Úgy. Oké, borderless az marad. Ez mi? Texture filtering. De miért nincs magason? Tesóm. Durransd fel. Most azonnal. Jó. Várjál, mert amúgy volt cucc, nem? Várjál, mik ezek? De mik ezek a materiálok? Nem kaptam semmi újat. Missions. Research. Portrait of Zachariah Trench. Igen, már láttuk őt korábban. Travel costs. Aha. Mi ez a hang?
Ez mi a tököm? Ja jó, azt senki nem mondta, hogy innen mehetek. Hát pörögjön a számít, ja, amúgy fázok. Azért vágtam fel mindent maxra, kicsit hideg van ittben. Unlucky. There it is again. Our welcome message. Ilyenkor amúgy visszatölti, vagy? Aha, nem. Jó, akkor a piros felé nem mehetek. De akkor erre menjek? Reload, reload. Kapta. Robban le a feje. Bám! Egyenesen van a communications, de... Ja, az én vagyok, tükröződve. Semmi baj. Hogy megyek be ide? First to be happy. Mi a tököm zajlik itt közben? Dead Letter Central Executive. Le van zárva ez a rész, nem? Halott levelek. Úgy itt én semmit nem látok jelenleg. Dead Letter Approval. Ezek ilyen paranormális jelenségekről szóló leveleket tárolnak ki. Ezeket hívják halott leveleknek. Amiket gondolom valaki küldtek, az nem egészen vagyok vele tisztában, hogy hova. De a lényeg, hogy sose értek oda. Hanem ide került mindegyik. És gondolom ettől halottak. Én itt most konkrétan amúgy semmit nem látok. Ha? Mr. Governor. Sincerely. Dwayne Bar. The devil got in my house because of the fish. And you got to come handle it. My wife is real upset. When can you come? Mr. Governor! Jaj. Igen, ez egy példa egy halott levélre. Ezeket a leveleket így gyűjtik, amúgy ezt rohadt jól lehet gyűjteni. Ezt egy élmény lehet gyűjteni. Mr. Governor! De hülye! Megcsaplak!
Lehet, hogy jobban rá kéne menni inkább a pontosságra. Nagyon zavaró, hogy nem oda lő a valkarok, és így sokkal nehezebb fejeseket lőni. Mondjuk plusz 6% accuracy, nem tudom. Már valamik jönnek is. Gránátot dobok? Megtisztítom. Wow. Ez a tisztítási mozdulatom nekem. Mindenkinek sajátja van. Nekem ez. Hogy kifröttyen a fegyver a kezébe? Nagyon komoly. Az nem baj, hogy ezt itt elállítottam? Visszaállítom, azon nem újjék. Bocsánat, elnézést. Kommunikálnak az űrlényekkel, azt mondom, hogy barom neki sétált az antennának. Bocsánat. Communications are on the right Ez kell track. nekem. Mr. Janitor lezárta ezt a részt, mert itt még takarítani kell. Ahti. Ugye úgy hívják, hogy Ahti. Jól emlékszem. A mosdó. Milyen szép tiszta a mosdó. Ahti nagyon remek munkát végez. Fizetésemelés neki. Ez mi? Valakit pofán vágtak egy ilyen poroltóval, vagy mi ez? Mi történt? Nagyon random dolgok történnek. Hoppá. Amori found. Mit tud? Amori found chance on hit. 7%. Hogy visszakapjuk az ammót, de egyet vagy az összeset? Ha egyet, akkor az nem annyira éri meg. Book Club Notes for Penny. Aha, ez valami könyvklub. Hiss Agent. Igen, a hisz megtámadja az embereket. De miért van az, hogy van ilyen, hogy Hiss Guard? Őket is megtámadja a hisz, vagyis hát így bennük van, de mégsem mennek át alfába. Igen, ez a Hiss Barrier, és akkor... Igen. Mit is mondtál? Susmus? Aha. Mutatják, hogy mi történik ezekkel az emberekkel, akiket megtámad a hisz. Hogy pontosan mi történik, amikor megütik őket, vagy megölik őket, vagy megtámadják őket. Amúgy visszarakom ezt a headshot booster dolgot, eddig talán ez jött be a legjobban. Ez gránátokat lő. Erről nem volt szó az előbb még. Energy boost. De mi az az energy? Run. Abba. Ott van. Ott pulzál az agya. Én mindjárt agyba lövöm. Nem kell aggódni, csak körbenézek előbb.
Mindjárt visszanyal a fagy, aranyapám. Ahogy azt itt, hogy nem? Ez mi? Ja, ez egy Object of Power? Ez a floppy lemez? Ez a mentési ikon? It's harder to hear you when I'm here. It's like the channel's been changed. The board's in charge here. They're pyramids in the Bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. I'm no one's director. Retty! Na jó, hagyjuk már. Jedi erő is van. Ez a csaj mindent tud. Eszem! Még be van a csaj amúgy. Vek! Ez kurva jó. There you are. You were gone. Cut off. Aha, tiszta. I got it. Tiszta a plac. És most már Jedi erőm is van. Nesze a rohadt anyátok. Hoppá. Kicsit túlment. Nem baj, van nálam homokzsák. Ezzel is tudok dobálózni? Kapta. Nem tetszett neki. Mindennel tudok. Na erre nem számítottatok, mi srácok? Nesze. Ez rohadt jó. Hozzád vágok egy ilyet. Gyere csak oda. Gyere. Megy. De esélyetek nincs. Vader nagyúr lettem. Le tudok itt ugrani? Hogy ne tudnék? Jedi vagyok. Dobozom van és nem félek használni. Hova lett? Az előbb még itt volt, láttátok ti is. Hello? Shotgunodból kapok? Amúgy te nem szarral gurítasz. Ezt már nyitottam az előbb, ugye? Na, őte, nyugi. Ezt már nyitottam, aha. Ezt hozom magammal. Nagyon menő. Hogy néz ki ez a játék amúgy? Ez 19-es ez a game? Hogy? Jött hozzá valami update, nem? Valamikor jött hozzá valamilyen ray tracingra update, vagy grafikai update. Valami volt ilyen, nem? Clearance level van. This must open the door. Veled mi történt? Aha. Ő nagyon kapta a susmust. Nagyon meg lesz susmusolva. És most mit csináltam? Proceed through the communications depth. Előbb voltam a communicationben, nem? Mindig el akarok nyomni, bocsánat.
De mi? Van egyes clearance? Azért mondom. Ajaj! Egy Wendigo. Én hozzád vágom ezt, engem nem érdekel. Vagdos hozzá mindent. Tudod dodge-olni? Igen! Én is tudok dobálózni ám. Seggarc. Azt figyelj, ezt megkapod. Ezt megúszta. Hozzávágom ezt a szekrényt. De amúgy nagy dodger. Tamás. Új. Ez volt az első Ray Tracing game? Valamire emlékeztem, hogy valami jött hozzá. Valami Ray Tracinggel kapcsolatos dolog, vagy grafikai dolog. És hogy mindenki oda volt, hogy mennyire durván jól néz ki. Amúgy tényleg, ez nem tudok vitatkozni, csak... Ja, jó. Neki amúgy mi van? Nagyon elkapta a susmus. Great. Au. Tomás. Tomás nagyon erős amúgy. És nagyon nagy dodger. Úgy mindent tud dodger. Asszam ki! Ezt hiába dobálom amúgy, nem? Hoppá, ez nem volt annyira jó ötlet. Aha. Nagyon sok ilyen bal alsó vesztek, az nem tudom mik azok a tüskék, de egy nagyon sokat elvesztek belőle. Meg magamra vágtam a poroltót, az nem volt ideális. Nem tudom eldönteni, hogy van-e értelme őt dobálni, vagy nincs. Dobjál meg! Recharge-old. Ez a bujkálás, ez effektívebb. Hiába próbálom megdobni. Ajaj. Tomási. Nyugodjál már le. Meg vagy te zakkanva.
Nem is halt meg. Na, akkor ezt még lőhetem egy darabig, mi? I have a feeling he'll be back. Igen, valószínűleg még találkozunk vele. The hotline should be past the mailroom. Battle Summary. Oh. Okay. Topi diszk, ez meg egy ilyen... Mi az? Object of Power, nem? Oké, emiatt tudunk dobálózni. Mert ugye megtaláltuk ezt a floppy. Alright, take this down. The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities. The mysterious illness affecting the staff at the U.S. Embassy in Havana was caused by sonic weaponry in the hands of a foreign power. Numerous personnel have damage to the inner ear, but most are expected to make a full recovery. Of course, the event also damaged their cellular walls, but we can't blame that on some stupid noise gun. Thank God no local doctors. Alberto Tomasi, head of comms. Alberto Tomasi, His Ranger. Aha. Ezek ilyen különleges egységei a bürónak, csak megfertőzte őket a csusmus. Aha. Tehát van olyan, aki ránk fog majd futni. Oké, ezt is jó tudni. Ezek meg robbanó tölteteket lőnek, de jó. Nem is lehetne. Talk about good luck, huh? So much easier to... Are you still recording this? Okay. Oké, volt ilyen belső lezárás, amikor lezárták a különböző szektorokat, és senki nem mehetett sehova. Gondolom ez váltotta ki ezt a lezárást. Ez nem jó nekünk. Ez Ahti? Ahti énekel? Zseni. Azok. Okkerántól ki lett hozva. Most van baj, nem? Ez mi, amit kikapok innen? Random a fal darabjával dobálózom.
a számítógéppel. Ő valami komolyabb. Baszd meg! Dob már meg vele, basszod! Kapta! Ez mesemgéje is van. Ja, ez nem a Call of Duty! Öcsi! Melle magadnak. Már láttuk. És most mit kell csinálnom? Mert oké, hogy itt széttéptem a dolgokat, de nem azt kellett volna szerintem. Call of Duty. Régen mindig így mondtuk. De jó is volt. Régi szép idő. Mind a Tomb Raider. Tomb Raider, Call of Duty. Mi volt még ilyen? Itt szarul mondtunk és úgy ragadt meg. The hotline can't be far now. Ingyen pénz. Hotline Chamber. Legalább egyértelművé teszi a játék, ha jó helyen vagy egyébként. Oké, Director Trench elég gyakran járt ide. Most, hogy már én vagyok az új direktor, most már nem jár ide. Most már én járok helyette. Ennyivel jobb. Hoppá! Oké, de nem szabad lemenni. De most viccelsz velem? Ez most egy vicc, ugye? Ez, hogy nem számított rá a játék, hogy valaki le fog sétálni? Vagy úgy voltak vele a játékkészítők, hogy ha már ilyen hülye vagy. Jövök, felveszem mindjárt. Szóval. Have we been here before? Ez egy kicsit olyan elemvékes amúgy. I've stayed at a lot of roadside motels across the country on the road. Hogy így fénnyel váltottunk át. This feels like all of them, like something recognized from a dream. Amúgy kurva jól néz ki ez az egyik, a másik pedig ez kicsit olyan hangulata van, mint annak a kis városnak, ami az LMV2-ben van. Bing bing! Hello? Anyone here? Bing bing! Halló! Halló! Valaki!
Janitor. Nem? Hé! Pedig nem ez a szoba volt nyitva. Vagy de? Várjál már, ne... Key has a black pyramid on it. Vagy mi? Egy fekete piramis van a kulcson. Ez lehet, hogy... Volt egy ajtó, amit az elején próbáltam kinyitni. Ez... Aha. Ez az itt. Hello. Az ott én vagyok. Megyek. Mind games. Mind games. Halló? Nem értem. Halló? Mi ez? Valami prank? Ez mi ott? Én hozzávágok a Nessáról. Rohadjál meg! Ez Dune. Nem kapsz el? Akkor is felveszem a telefont. Hello. It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. Az igen. Ott kívánok, a főnök beszél. Needs a team. My management team. These people know the secrets of the Bureau as well as I do. Some even better. Darling, Tomasi, Salvador, Marshall. Marshall especially, my head of operations. She sees right through me. She knows I don't like relying on people. The only person you should fail is yourself. But things change when you become director. Ez a csávó egy kicsit Alex kész is. Nyilván nem ő az, mert ő nem így néz ki, de... Speak with Emily. I have it. The hotline. I can reach Trench. Oké, elérjük. Listen to him. He feels more Aha, like tudunk telefonálni. echo. An Ha. Hát ilyen ez az igazgatói élet, egyfolytában hívogatnak. De ezt már mondta, nem? You need a team. A director needs a team. Igen, ezt is mondtam. Amúgy kurva menő. I can hear the hotline ringing in my dreams, constantly ringing. Ezt mondtam már. Ringing so loud I can't hear the voice I'm straining to understand. Why don't I pick up? It's a secure line of communication with the board. They would tell me what I need to know. Do I fear their answers? Would they have warned me of this threat? I didn't see it coming. The traitor in our midst, the
conspiracy plotted right behind me. I can't trust anyone. I must assume all my intel has been manipulated. The hotline is the only channel I can trust. Bind it, control it. The rule and the ritual. Ennyi cigit elszívott, nem is csodálom, hogy feldobta a pacskát. Nem a pisztoly ölte volna meg, akkor két év múlva a tüdőrák. Megállás nélkül besétál a képbe és dohányz. Dementia, exhaustion. It's a brain cloud making me forget. The hotline. I must reach the hotline. It took us a long time to learn how to stabilize the control points, the ley lines, the meridians of the oldest house. Darling found a way to soothe this beast. We discovered we must cleanse control points of all interference. It's my duty as the director, like Northmore before me. I couldn't manage it in my own house, at my home. I'll damn well do it here. Without the control points, the oldest house would swallow us alive. Ezek a control pointok, ezek nem azok, amiket elfoglalunk, meg megtisztítunk újra meg újra? Ó, James McCaffrey a hangja Trenchnek, Alex Caseynek és Thomas Zane-nek is. Ó, akkor ezért volt ennyire ismerős. Suspiciously wrong. Has he been compromised? Készfájlok. Service weapon, ezt tudjuk. Hotline, ez mit csinál? Csak mi használhatjuk. Beszélni tudunk jó, de ez egyértelmű, hogy a borddal, nem? Igen, és bárkit megöl, aki nem a direktor, és úgy használja. Switch cord, light switch cord. Micsoda? Translocative light switch cord. Hoppá! Ez konkrétan ellenvég. Nem. Nem, mert neki klikörje van, nem light switch cord. Sajna tavaly december, ne idegesíts. Szeg, nem már. Pillanatra összekevertem, de az is egy light switch, csak az nem egy ilyen cord, hanem az egy ilyen klikörnek hűbb. Nem tudom. Pillanatra azt hittem, hogy az ellenvégről szól, de nem. Ó, de amúgy mekkora kár. Nagyon baszó szinkronokat csinált akkor. A Max Payne-nek is baszó szinkronja van nyilván. Igen, ez az oldest house, ahol most vagyunk. Ez ugye el van dugva és nem lehet megtalálni. És ezért nyugodtan lehet itt tevékenykedni, senki nem fog soha zavarkolódni. All right, take this down. The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities. The mysterious illness affecting the staff at the U.S. Embassy in Havana was caused by sonic weaponry in the hands of a foreign power. Numerous personnel have damage to the inner ear. Ezt már hallottuk. Ezt miért írja úgy, hogy nem hallgattam meg, mikor meghallgattam?
Ez mi? Health recovery plusz 22. Per element pickup. Aha. Energy. Health. Mi van most benn? Energy recovery speed. De mi? Az a reload speed, nem? Nem. Akkor mi ez az energy recovery speed? Nem tudom, mi ez az energy. Itt volt a... Most már nincs itt a teste. Ez a legkevésbé meglepő dolog, ami eddig történt a játékban. És most van ide egyes clearance levelünk. Graham Potts meghalt. Milyen megnyugtató. Legalább azért halt meg, mert a hazájáért harcolt. Örülj. Legyél büszke, meg boldog. Soha többet nem fogod látni, de legalább... Ezt a magyarázást befejezhetnétek, srác. Na várj. Ott valami térkép, nem? Nekem most nem a boardroom, vagy a boardroom kell most? Ja, hogy ez a Jedicus milyen gyorsan megy fel, aha. Aha! Tudom én. Itt van benne, Mili? Úgy emlékszem, hogy itt van benne. Ja, itt van benne, ugye? Igen. Jesse, did you get the hotline? I mean, how is it out? Yeah. The comms, the hiss? Nyugi, mindent elmondok. I got the hotline. I can make out what Trench is saying now. Incredible. What did he say? He talked about his management team. People who knew the Bureau's secrets. Your boss, Darling. Tomasi, but he's gone. He's gone. Oh, igen, Tomasival He's the head találkoztam. of security. And Marshall? Helen Marshall is head of operations. She's tough, ex-CIA. She took her Rangers and went to the research sector to secure the HRA production. She hasn't come back. Someone who could help us. The other sectors. How do I get there? It's impossible because of the internal lockdown. You can perform a directorial override to lift it, but that can only be done in the maintenance sector. Normally, you take the sector elevator down there. It connects all the sectors, but it won't work while the lockdown is in effect. Nekem túlságosan nyugodtnak tűnik ez a pápa. Ez a pápa lány. Jesse, look, with no prep, no training, in this extreme situation, you are doing phenomenally well. And all that and the hiss can't seem to affect you. I mean, I would love to run some tests on you. If you agree. Na. Hőte. Ennyire azért nem vagyunk jóban, most beszélünk másodjára. Tests. I don't know. She might find out about you. But I wouldn't mind understanding more myself. Okay. If you think it will help. Great. I'll check the internal documentation for any lockdown bypasses. We need to get these sectors open to locate Én ilyen Darling gyorsan and tudnék Marshall. dönteni ilyen fontos And I'll look for a ügyekről. way inside the maintenance sector. The sooner we find one, the sooner I reach this override. Vagy csak fele ilyen fontos ügyekről. Pám. Halló! Kórház?
kórház? Nem lehetne csak felhívni a menedzsereket, hogy hello, itt beszél az új főmufti beszél, azonnal fáradjatok a tárgyalóterembe, azonnal, SOS, brékó. Nem? Muszáj elmenni és személyesen benyújtani a kérvényt? Ezt még elolvasom azért. Mit csinálunk? Isztref, part van. A susmus. Dr. Darling elég gyanús. Vagy ebben már mi is benne vagyunk ebbe a jelentésbe. Akkor ezt a írja? Ja, ott van jobb oldalt, hogy a csaj írta. Emily. A pápa. Mindent lejegyzetel rólunk, hogy mi történt meg. Ilyesmi. Weapon forms and mods can now be crafted at nearest control point. Oké, akkor ahhoz kellenek az alapanyagok, gondolom én. Oké. Ez nagyon para amúgy, nagyon ura. Mit tudok vele beszélni? Hi, Jesse. Hi. I am Jesse. Már beszéltem veled mindenről. Thanks, Emily. I'm Azt sure I'll hiszem. have more questions soon. Just let me know. Na és akkor control pointokon tudok craftolni, azt mondta nekem. Do you hear Játék. that? Someone's singing. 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 Where's it coming from? Sounds like it's coming from the elevator. Valaki hall bármit. Hallom. Hope has asked us to document the hiss incantation, she calls it. You mean like in person? In person, with a pencil and paper. I think she's trying to get us Hát ez a Achti. Fast travel abilities. Launch damage. Aha, és ezt miből tudom vásárolni? Ja, ott látom, aha. Melee damage, energy. Health. Jó, adjunk healthre mindenképpen. Tudok még egyet adni healthre, de az 3-ba kerül. Vagy launch damage. De az a baj, a launch-al olyan nehéz eltalálni őket. Ha vissza lehet lökni az ellenfelek. El lehet lökni? Ó! Na jó, várjál, akkor lehet, hogy mégiscsak megéri ezt a launch-ot fejleszteni. Jó, erőseket is lehet ütni. Amúgy a melee damage se lenne rossz. Jó, osszuk szét. Additional weapon form slot. Ez a szintlépés miatt? Vagy? Ez 2, 3. Ez plusz energy, ez annyira nem. Annyira nem tetszik. Asztrális dolgok. A construction shatter has high stopping power with a scatter shot that devastates grouped enemies at close range. Aha. Construct a random weapon mod. Ó,
Aha. Random modokat is lehet craftolni. Upgrade, ez mi? Refresh mods. Nekem ez jobb van, nem tudom. Amúgy. Board countermeasures. Using charge kill enemies in the executive sector. Kill enemies in the executive sector. Kill enemies with the service weapon in spin mode. Ja, hogy ezeket el lehet fogadni. De csak egyet? Mindet el lehet. 3 lehet csak? Kill his rangers. Jó, csak 3 lehet, és ha feladod, akkor resetelődik, ha jól láttam. Outfit? Hello, hello! Mit akarsz? Nyomod, Ákti! Meet me in the maintenance. Maintenance sector. Oda megyünk. Like I said before, the janitor is a friendly face. Janitorrel bármikor. Örömmel. Ákti, legnagyobb arc. The maintenance sector is the janitor domain. If I can find Ati here, he can help me reach the override. Maybe it was you who got me into the oldest house with the lockdown on. Maybe it was Ati. Ez It kettes felt szintű like he made clearance the kell. elevator appear that took me to Trench's office. Is Ati guiding me too? The directorial override is Ajaj. right there, in the control room. How do Ajaj. we get there? Kapta. Tűzoltó palack van nálam. Aszkom. Az baj. Az gond. Annál shotgun van. Kapta. Nincs baj. Azért ez... 1 HP. Tisztítva. De miért jó, hogy van ennyi ilyen health boostom? 17, 15. Deconstruct. Ha. Ezeket is lehet, ugye? Reload speed, ammo refound, accuracy.
Hé, hé! Adta. Lőnek. Honnan? Kapták. What's down that way? Ura, egy pöcs. Ott egy ló. This place makes me nauseous. An object of Mint a power. ló. Az egy object of power, az a ló. A carousel horse. És ezt hogy teszem zsebre? Why is kid stuff always so creepy? Hú, azért elég para. Kontrollra lehet dodge-olni. Na, most kicsit megtanít a játék, hogy lehet ezt használni. Na. Az mi? Old enemies are immune to Jesse's attacks. És akkor mit csinálják velük? Aha. Jól van. Ez jó, hogy van ilyen, amit nem tudok megölni. Ilyenek így jönnek majd, vagy? Let's see the hess keep up with me. Á, ez nagyon menő. Hát innentől nem fogok úgy ugrani, hogy ezt nem nyomom át közben. Semmit nem látok itt. Halál. Ez a mennyország volt. Átléptünk. Chill impulse. Achti! Janitor's office. Ops, bocsi, kitéptem egy darabot a falból. Remélem, az úgy se kellett már. Ilyen gyenge itt a vakolat? Szerintem ez lesz Ákti szobája, de csak egy tipp. Na jó. Ennél passzó pozícióban hogy állhat be egy takarító? It's place for congratulations. Yippee, son. It happened in the last drop. I truly need an assistant. Funny thing is, I've been a janitor. I'm more at home in that role than as the director. Only Ati here seems to see that. Yeah, hi, Ati. Look, we need to get the lockdown lifted, otherwise I can't get to the other sectors. Can you help me get to the override? Yes, easy peasy. It's just around the corner. But first, we need to get you working.
Very small, couple of hours job. Something tells me it's gonna be more than that. You think there's a dog buried in this? I can tell you are not yesterday's Krause's son. That's why you'll make a great assistant. Very well. I'll hit the facts on the table. Mä kyllä sanon perkele suoraan, that this house has a vermin problem. A bad one. They've already messed up the cooling pumps. And the power generators of... Perkele! Perkele. And the pensioner inside is starting to feel the band around his head tighten. The situation needs to be fixed before the plant blows up. And we all disappear like a fart in Sahara. Trying my best to keep up with this. Fix the coolant pumps and the power generators. Jippi szatána azt jelenti, hogy a fenébe. Nem úgy hangzik, mint azt jelenteni. Ez tudja, hogy kamu. I've left you clear instructions. You'll catch the end of the thread before I go to my vacation. Perkele! Az mit jelent perkele? Ezt már izéből is sokat mondták a szellemvégbe, valamilyen átkozódás, az fix. Yes, no one's gonna cancel my holiday or seats gonna rattle. But don't worry at all. You'll take care of it and soon this crisis gonna be last winter's snow. You better go now, so you don't have to run with your head as your third leg. The door in the back leads to the plant. The door in the back. That's great. Thank you, Ati. Legnagyobb arc. Yep. Burn the trash. Throw it in the fire. Burn it all. Burn it into a reindeer, not into a moose. Várj, ezt most nem akarom kinyitni, nem? De amúgy nem. Okay, so what happens again if that thing blows Arra up? nem mehetek. Úgyhogy erre. Várj, nekem nem erre kell jönnöm. Nem? Valamire erre, nem? It's time for a coffee breaks. Oké, ez nyilvánvaló, hogy itt ez körbe megy. Aha. Oké. Ó, bazzeg. Hello. Ezen át lehet? Nem. Én nem tudsz lőni, öcsi. Na mi van? Szarügy. Várj egy kicsit. Oké, let's go. Amúgy tök rossz fele jövök. Az mondjuk erős.
itt balra nem lehet menni. Itt írja, nem? Telibe itt írja, hogy arra kéne mennem egyenesen. De nem tudok arra menni. Burn a trash around the furnace. Maintenance furnace chamber. Ez valami power plant, de erre nem mehetek, mert itt piros, nem? Hogy mehetek erre? Ja, hogy mehetek erre. Jó, megvoltam ilyen. Hát múltkor, amikor belefutottam ilyen piros dologba, meghaltam, úgyhogy... Nem lehet rajtam számon kérni, hogy nem merek belemenni. Akkor nem üvöltözöm azt hangosan, hogy perkele, ha ilyen szinten csúnya szitkozódást jelent. Ezt azért nem tudtam, azt hittem ilyen afrány a francba, vagy valami elszás, a kutyarúg, meg a macska. Meg az összes apró szent, valami ilyesmi. Ja igen, már tudok dashelni, ezt el is felejtettem. Itt volt még valami. Aha, igen, ennek a leírása a lónak, hogy tudok vele dashelni. Ezt elolvassam? Van értelme? Igen. De ezt hova tettem? Tehát ez hogy adja nekem az erőt? Aha, és az energiámot fölül? Ő velem van. Hello! It's dangerous out here, lady. Go see Chief Arishi. He's just inside. He'll help you. Nem. Ma'am, hey! Hello! Chief Arish, FBC Security. Jó napot kívánok! They all have HRAs. We're on the same side. Hova lett, Mr.? My name is Jesse Faden. Itt van. I'm here to perform the directorial override to get the lockdown lifted. Yeah, Chief Arish, FBC Security. I'm just... Oh, hang on, you're the new director. It's a pleasure, ma'am. Let's skip the formalities, please. Right. Faden, ma'am. Look, as you can probably tell, it's a bit of a shit show down here. We've been holding our ground, but whatever's gotten into our buddies has them wrecking the coolant pumps and the power converters. The NSC keeps overheating, and my crews keep getting shot before they have a chance to make any repairs. NSC? Oh, sorry. Bureau jargon. It's what we call the power plant. You know, the big rumbling metal thing? Salvador, head of security, asked me to protect it in case of an attack. See, what's inside is dangerous. Dr. Darling seemed to know it would be a target. Darling? He's here? The Darling ez valahogy mindent tudott. Everything went to hell. He was out of it. Smelled like a bar mat. He was ranting about vulnerabilities and how he only had one large-scale HRA, but that he needed it somewhere else. Still, at least he gave us these personal HRAs before he left. Hey, did I mention that he was tearing his clothes off? Crazy dude. Darling knew the hiss was coming. Darling az... Listen, I love playing 20 questions as much as the next guy. Nagyon szász vagy, öreg. Itt valami nem oké, Mr. Darling. Vagy Miss Darling, nem tudni. Doktornak I'll hívják take csak. care of it. You stay and keep the hiss away from the plant if you can. The hiss? That's what we're calling him? Oh, that's catchy. Oh, listen, the radio's not working, so if you find my boss Salvador out there, could you please ask him what the plan is? I'm sure he will have one by now. I'll keep an eye out for him. He sure has a lot of faith in his boss. Try to stay alive. Próbáljatok életbe maradni. Ez legyen a mai stream tanulsága. Ugyanis itt fogunk véget vetni a mai megmozdulásnak. Én nagyon örültem, hogy újra itt lehettem. És hogy itt voltatok velem ti is. Legközelebb fogalmam sincs, hogy mikor fogunk találkozni, de hogy így ötletem sincs. Valószínűleg nem mostanában. De ez egy élmény volt. Innen fogjuk folytatni legközelebb. Legalábbis a tervek jelenleg ezek. Hogy a kontrollot fogjuk mostanában folytatgatni, hogyha lesz idő. Ja, hogy a Darling az a csáva, akiről láttuk a videót, hogy magyaráz.
Ja, oké, már tudom. Akkor, jó. Igen, ő ezeket az oktató videókat ő csinálta. Okés. Got it. Akkor sziasztok. Handpink waving. Nektek is handpink waving. Sziasztok. Ja, és erről legyen meg egészség, természetesen.